Köszöntöm a kedves nézőket! A Zöld Jövő mai adásában a Körösmaros Nemzeti Park címerállatával, a túzokkal ismerkedhetünk meg közelebbről. Stábunk a Békés megye északi részén, a Sárréten található Dévaványán járt a második túzok fesztiválon. Tartsanak velünk! Immár második alkalommal rendezte meg a Körösmaros Nemzeti Park a Túzok Fesztivált a Békés megyei Dévaványán. A színes programok mellett több fontos változás is történt a város látogatóközpontjában, melyeket a fesztivál alkalmával tártak a nagy közönség elé. Maga a második fesztivál az azért van jelentősége, mert tavaly kezdtük, és nagyon sikeres volt a programunk, így hogy most már hagyományról beszélhetünk. A mai nap két szempontból is különleges alkalom emellett. Először is az, hogy a látogató központunk a mai nappal fölvette Sterbec István nevét, tehát a Körösmaros Nemzeti Parknak ez a látogató központját most már Sterbec István túzokvédelmi látogató központnak nevezzük. Őről annyit kell tudni, hogy Nagyszénáson született, nagyszénási család, és a magyar túzokvédelem és a magyar ornitológiának egy kiemelkedő alakja volt. Számtalan kötődése van a jelenlegi megyéhez, és a 60-as, 70-es évek szépírói, fotói tevékenységének, meg a tudományos munkásságának a mai természetvédelem a haszonélvezője. Tehát Sterbec István nevét fölvett a látogatóközpontunk. A másik, ami nagyon fontos és különleges esemény, hogy egy életnagyságú túzok kakasszobrot avattunk föl, ami nem csak azért fontos, mert a Körösmaros Nemzeti Parknak a jelképét ez a büszke pusztai madár jelképezi, hiszen a magyar állománynak a 40%-a mi nemzeti parkunkban él, hanem a magyar természetvédelemnek is a szimbóluma a túzok, hiszen Európa legnagyobb szárazföldi madaráról van szó, és az alföldi pusztáknak az egyik jelképe. Ennek a életnagyságú túzokszobornak az avatása is ma történt meg, és mint ahogy az első alkalommal megtapasztaltuk, hogy nem csak egy jó és szép alkotás született, hanem mindenkinek tetszik, és mindenki örül ennek a megjelenésének. És hát ehhez kapcsolódik az is, hogy a túzokszobor kicsinyíti mását, azt most évről évre megrendezzük az úgynevezett túzok vándorkupát. Eddig regionális szinten hirdettük meg, hogy a madárhoz kapcsolódó képzőművészeti alkotásokkal vagy írásokkal lehet jelentkezni, és jövőre országosá fogjuk kiterjeszteni. És ennek a szobornak egy kis bronz eredeti makettjét kapta a nyertes diáklány, egy évig őrizheti ezt a szobrot, és utána ugyanígy a jövő évi harmadik Túzok Fesztiválon fogja továbbadni az új nyertesnek. Hogyan történik a kiválasztás, hogy ki kaphatja a díjat? Itt egyenlőre egy viszonylag széles körnek hirdettük meg, hiszen lehet rajzzal lehetett jelentkezni, lehetett szoborplasztikával jelentkezni, lehetett novellával, verssel, tehát gyakorlatilag írás és képzőművészeti alkotásokkal is, tehát alapvetően ez nem volt korlát, csak maga a hozzákapcsolódó tárgyi emlék legyen, fontos, és a túzokhoz valamilyen élmény kötse. Így például ma is a díjazottak között volt olyan, aki fafaragást készített túzokból, amivel meg is lepődtünk, hiszen azért a fafaragás az önmagában is egy nagyon nehéz műfajnak számít, vagy például vászonra festett túzokokkal jelentkeztek, volt, aki kisebb irodalmi művet írt róla, tehát széles a praktum, és nyilván, hogy egy olyan bizottság bírálja ezt el, aki egyrészt nem tudja, hogy kik a pályázók, másrészt pedig, hogy mennyire kötődik a madárhoz, mennyire kötődik magához a természethez, ez nyilván a képzőművészeti alkotásokban is, és az irodalmi művekben is megjelenik. Tavaly évre, hogyha visszatekintünk, mi volt az alapkoncepció? Miért éreztük úgy, hogy igenis fontos itt megszervezni pont Dévaványán egy túzok fesztivált? A Nemzeti Parkunk néhány évvel ezelőtt a megyében először Kardoskúton szeptemberben nyitotta meg úgy, hogy egy természetvédelmi napot szervez az önkormányzattal együtt. Ez az úgynevezett Fehértó napja, amit ma már évek óta rendezünk, és egy nagyon sikeres több ezres rendezvényé vált. Az ország minden részéről jönnek Kardoskútra össze, és ezt kezdtük el folytatni. Két irányban, hogy megpróbáljuk, az is működik-e. Az egyik az Biharugrán,
a Bihari táj napja, ami 2 hét múlva kerül megrendezésre, az ottani természeti értékek bemutatásaként, és hát Dévavány, ahol itt vagyunk, itt a túzokhoz kapcsolódóan, tavasszal egy dürgési időszakban, hiszen aki ma reggel vette a fáradtságot, akkor a Nemzeti Parknak a természetvédelmi őrei a hajnai túzoklesre kivitték őket, és megmutatták ezeket a csodálatos madarakat, és úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk, hogy van-e rá érdeklődés, hogy az emberek szívesen helyi közösségek bekapcsolódnak ebbe, a önkormányzatok, a egyéb szervezetek támogatják ezt. És valójában a tavalyi év azt a pozitív tapasztalatot mutatta, hogy Dévaványa környéke és térsége egy jó táptalaj, hiszen itt túrkevéről, mezőtúrról is vannak vendégek, tehát nem csak a megyénkből, mindenki ezt a rendezvényt, aki érintett, fölkarolta, és a mai rendezvény is egyrészt a magas részvételi arány, annak ellenére, hogy a mindent ballagás van, ma ezt hozzá kell tenni, tehát ez később leállt nyilvánvaló, emellett magas látogatói számot ért el a rendezvény, és hát sikeres, én azt gondolom, hiszen ha körbe megyünk, akkor itt a gasztronómiától kezdve, ahol Szürkemarra pörköltől kezdve mindenféle nemzeti parki terméket lehet venni. Én azt gondolom, hogy jól érzi magát, aki idejött, és ezt a szép napot velünk együtt eltölti. Említette a túzoklest, ami tudom, hogy éjféltől 8-ig tartott. Azt szeretném megkérdezni, esetleg van-e más aspektusa a fesztiválhoz, ami a túzokhoz kötődik, vagy hogyan próbálja a fesztivál erősíteni ezt a túzok motívumot az eseményeiben? Természetesen, hiszen míg a hajnali túzoklás az hajnalban van, most minden látogató testközelből megnézheti a bemutató volőjelünkben a madarakat, ami egyébként Magyarországon egyedül itt látható, hogy közel mehetünk ezekhez a madarakhoz. Emellett vetélkedő, túzokhoz kapcsolódó vetélkedőt rendezünk a ma egész nap során a gyerekeknek. Amellett még hozzá kell tenni, hogy számos ponton is a mai rendezvény találkozik, de azért arra is hagy utaljak, hogy a fokozottan védett és a nyilvánosság elől elzárt túzokvédelmi állomás, ami innen 1 kilométerre van, és oda nem lehet bemenni, hiszen fertőzés és egyéb veszély miatt nem látogatható. Ma kinyitjuk, és kísérő segítségével végig mehetnek a látogatók, megnézhetik, hogy olyan neveljük föl, hogyan, amikor bekerül egy túzoktojás, miképpen keltetjük ki a madarakat, hogy engedjük vissza, megnézheti a kisvoliereket, az eszközöket, a tojáskeltetőt, sőt a mai nap azért is unikális, mert egy fiatal vándorsólyom fiókánk van benn, amit a Bükki Nemzeti Park mentette egy tönkrement fészekből, és mi keltettük ki, és fogjuk visszahelyezni egy vadon élő párnak a fészkébe, és egy fakú keselyűnek várjuk a kikelését, hiszen fakú keselyű tojást az pedig nem látott még senki a jelenlév közelben, szinte biztos vagyok. Tehát ezek mind-mind kapcsolódnak, és azért vagyunk, hogy emellett mindenkire álljunk rendelkezésre. Közel 40 kollégánk várja a látogatókat önkéntesekkel együtt, úgyhogy én azt gondolom, aki idejön, az minden rendelkezésre, hogy megismerje ezt a csodálatos szép madarat, és egy kellemes délutánt, egy egész napot töltsön velünk. A látogatóközpont története több mint 2 évtizedre nyúlik vissza, amikor is a túzok megkapta a fokozottan védett státuszt. 80-as évek elején jött már létre a látogatóközpontunk. Magyarország fokozottan védett madara, a túzok, ami életre hívta ezt, ennek a bemutatása elsődlegesen, hiszen egy nagyon ritka környező államokból is hiányzó madárról van már szó. Itt, ami vonza a külföldi látogatókat és a hazaiak mellett, élőben meg tudják tekinteni a túzokokat, hogyha ide jönnek, és van egy múzeum rész, ahol különböző kiállítások segítik a madárra való ismerkedést, végül pedig van egy 25 perces kis filmünk, ami a túzokvédelmi munkát, és hát magát a fajt nagyon szépen mutatja be. Elsődlegesen ez volt a cél, amikor létrejött a látogatóközpont, tehát a nagy közönség számára is ismerté tenni ezt a ritka, szép nagy testű madarunkat. Az emeleti részen elsődlegesen a nagysárét élővilágát mutatjuk be, párhuzamba állítva az egykori nagysárétet, amikor még a víz a mocsár volt a jellemző, és később, amikor megindultak a folyószabályozási és lecsapolási munkák, akkor ugyanez a terület teljesen kiszáradt, ma szikes puszták váltották fel az egykori mocsarakat, lápos területeket, és hát ez az első, amit bemutatunk itt, hogy hogyan változott meg a táj, hogyan formálódott, alakult, természetesen emberi tevékenység hatására, beleszólására. Aztán a kiállításunk másik része értelemszerűen a túzokkal foglalkozik, az elterjedésétől kezdve a védettségén keresztül a fajok,
faj kisebb-nagyobb egyedeinek a bemutatásán keresztül, a tuzokvédelmi állomás, ami a mentést, a védelmet végzi a tuzok tekintetében, ennek a bemutatása is itt a látható a kiállításunk során, és végül pedig, ahogy említettem, már egy kis filmmel zárjuk le ezt a munkát. Egyébként ragadozó madár kis vitrinünk van, ahol bemutatjuk a jellemző térségre jellemző fajokat. A földszinti részen pedig a Sterbesz István emlékszobánk működik. A Sterbesz István, ugye ő egy ornitológus, madarász, író, vadász volt egyben, és az ő alkotásaiból, az ő hagyatékából készült el az az emlékszoba, amelyet tavaly tettünk interaktívvá, tehát bárki számára játékosan is felfedezhető és megismerhető. A túzok Európa legnagyobb testű szárazföldi madara. Számos országban megtalálható, mégis sokan hungarikumnak tekintik. Magyarország teljes túzok populációjának mintegy 40%-a a Körösmaros Nemzeti Park területén él. Számuk az elmúlt években növekvő tendenciát mutat, azonban a szaporuláshoz szükséges élettér beszűkülése miatt a növekedés lassú. Hát a túzok közismerten Európa legnagyobb testű repülőképes madara, bár ez utóbbit nagyon sokan nem tudják, hogy egyáltalán képes ez a nagy madár repülni, 60 km per órával tud menni, bár nem szeret, de tud repülni. A testnagysága körülbelül 1 méter körüli magasságot jelent, és hát aki megnézi itt a mögöttünk lévő túzokszobrot, láthatja, az egy kicsit felnagyított állapotban van, de nagyon jól mutatja azt a jellegzetességet, ami mindig is a túzok magáévá tett, hogy a magyar pusztáknak az egyik legimpozánsabb és legnagyobb termetű tagja. Az öreg kakasok, amelyek ilyenkor nászruhában tetszelegnek a tojóknak, a rendkívül színes tólazatukkal fölhívják magukra a figyelmet, nem csak az emberekét, akik szívesen megnézik ilyenkor dürgési időben a látogatóközpont melletti gyepeken, hanem a tojók is tulajdonképpen, amelyek ilyenkor várják azt a násztáncot, ami az ő érdeklődésüket tartja fent. És a sikeres találkozás eredménye tulajdonképpen egy sikeres párosodás, majd azt követően a tojók pedig elhúzódnak fészkelőhelyekre, és a talajra egyszerűen letolják a két tojásukat. A 80-as években, amikor megkongatták a vészharangot a túzok felett, akkor már annyira lecsökkent az állománya, hogy egyes hozzáértő szakemberek szerint nem is volt az biztos, hogy vissza tudjuk állítani ezt a régi formát, illetve a régi létszámát a madaraknak. Ott még valóban nem tartunk, de 10 évnyi stagnálás után sikerült azt elérnünk az elmúlt 10 évben már, hogy egy folyamatos kis emelkedés figyelhető meg, tehát mind országos szinten, mind pedig a itteni populáció tekintetében. Elsődlegesen az élőhely védelme nagyon fontos, az élőhelyeknek a kialakítása. Ez azt jelenti, hogy visszagyepesítünk területeket, olyan részeket hozunk létre, ahol a madár jól érzi magát. A dürgési időszakban háborítatlanságot biztosítunk, ugye ez a nász időszak, a nász tevékenység a számukra, valamint olyan vegyszermentes helyeket, ahol ugye a permetezés, a növényvédőszerek alkalmazása minimális, vagy egyszerűen nem is engedélyezzük ezt egy bizonyos időszakig. Hát természetesen a vadászata az már régebben megszűnt, a 69-es években lett védett a madár, tehát ez volt az első nagy lépés, amivel elindultunk tényleg ennek a madárnak a védettsége felé. Hát amely fajok a legnagyobb veszélyeztetettséggel bírnak, azok Magyarországon fokozottan védett kategóriába kerülnek. Ezt általában 3 kategória dönti el, hogy Magyarországon milyen jogi státuszba kerül: a faj elterjedése a világon, Európában, illetve Magyarországon. Az 1 millió forintos pénzben kifejezett értéke, régebben eszméértéke, ez azt is jelzi, hogy az egyik legveszélyeztetett fajról van szó. Nemes egyszerűséggel azért, mert a nagy kiterjedt puszták adottsága már a múlté, ma már csak szinte védett területen tudtak megmaradni azok a kiterjedt füves térségek, ami a túzoknak, mint sztyeppi madárnak megfelel. Nagy részét, ahol most is vagyunk, itt Dévaványa környékén feltörték, mezőgazdasági művelésbe vonták, azon intenzív vegyszerhasználat következett be, a rendszeres nagy telek alkalmával való elvonulás, a speciális élőhelyigény, a predátoroknak vagy a ragadozóknak a helyenként nagyszámú jelenléte, ez mind-mind ellene dolgozik annak, hogy a
a túzok úgymond megint elnyerje régebbi státusát. Soha nem volt egy nagy tömegű madár, de például 1900-as évek elején 12 000 körül volt a honi állomány, ma pedig ez a szám 1500-1600 példány. Ez a két szám is önmagáért beszél, hogy rendkívül mértvű az állomány csökkenés. Ma már a tájvédelmi körzetek, de elsősorban nemzeti parki területek megtesznek mindent annak érdekében, hogy a védett területi hálózatokon keresztül kitűnő élőhelyeket nyújtsanak a túzoknak, sikeres szaporodást hajtson végre a faj, de nagyon kicsi a szaporodási rátája, ugyanis a túzok 2-3 éves korábban válik ivaréretté, legalábbis a tojók, 5-6 éves korukban a kakasok, tehát későn kezdődik el úgymond az ivari érettségük, és egy alkalommal két tojást tojnak. Tehát ez a legsikeresebb esetben is kettő fiókát tudnak mondjuk évente felnevelni, ha egyáltalán megérik az első telüket, hiszen akkor legnagyobb a predációs veszteség. Amennyiben igen, utána már van esély rá, hogy a következő évet, illetve az azt követő évet is túléljék, és gyakorlatilag gazdagítsák a térségi túzok népességet. Ez a népesség az idei számlálás alapján 545 példány, ami az ország bő egyharmadát jelenti. Az ország túzokállományának bő egyharmadát jelenti. A magyar ember hajlamos a túzokot a fecske és a gólya mellett az egyik legmagyarabb madárnak tekinteni, azonban még sincs így feltétlenül, hiszen rajtunk kívül Portugáliában, Spanyolországban, a Német-Lengyel síkságon, Ukrajnában, Ausztriában, Szlovákiában, Szerbiában, Romániában is él túzok. Egészen gyakorlatilag az Uralig megtaláljuk a törzsalakot, ezt az Otis Tarda Tarda néven ismert törzsalakot. Az Uralon túl már egy kisebb testű alfaj veszi át a túzoknak a szerepkörét. Magyarországon a füves pusztáknak, a sztyeppéknek a jellegzetes madara, azonban mégsem a legnagyobb sztyeppénken, a Hortobágyon van a legtöbb, hiszen igényli azt a fajta mozaik kultúrát, hogy a pusztákon, tehát a füves pusztai élőhelyeken elsősorban ott dürög, ott fészkel, de mellette rendszeresen megtaláljuk már a 18. századtól kezdődően mezőgazdasági területeken, agrárterületeken. Onnan elsősorban abból a kultúrából a lucerna jó a számára, a repce, illetve az ugar területek. És ezeket, mivel agrárterületek nyújtják, ezért óhatatlan, hogy benyomult az agrokultúrák életterébe, és most már egy ilyen vegyes élőhely használatú madárrá vált a túzok. Lévén agrárterületi fészkelő faj is, ezért nagy mértékben függ a sikeres védelme nem csak a természetvédők munkájától, hanem a nagyon sok mezőgazdaságban dolgozó, határt járó embernek a munkájától is, hiszen a traktorosok találkoznak szinte leghamarabb testközeli kapcsolatban a túzokfészekkel, ők lelik ezeket fel, utána nem mindegy, hogy mit csinálnak. A túzokvédelmi propaganda munkánk eredménye, hogy megismertetjük itt Dévamánya térségeiben is, de minden túzoklakta térségben az emberekkel azt, hogy mit kell tenni, ha túzokfészket találnak. Ami a legfontosabb, hogy a fészek környezetét hagyják érintetlenül, ne kaszálják, ne vegyszerezzék, ne végezzenek rajta olyan tevékenységet, amit egyébként elkezdtek, és ha egy egynegyed, fél, vagy optimális esetben egy hektáros területet kihagynak a művelésből, akkor van lehetőség arra, hogy a gép és emberi zavarás megszűnésével visszajöjjenek a tojók a fészkükre, és folytassák a kotlást az eredeti tojásokon. Bizonyos fajok azonban a megtaláláskor olyan erős stressz hatást kapnak, hogy nem jön többé vissza a fészkére, ezeket, de csak is ezeket a tojásokat hozzuk be a keltető és tevelő állomásra, és ezekből lesznek majd úgymond a szeptember tájékán már majdnem anyányivá nőtt fiatal túzokok, amit egy speciális visszavadító repatriációs program keretében adunk vissza a szabad természeti környezetnek. Ez is itt zajlik Dévaványán, egy régi pásztorszállás környékére, egy bekerített 400 hektáros részbe kikerülnek a madarak, és ott éjjel-nappali őrzés mellett nevelik egészen októberig. Majd októberben megszüntetjük az éjjel-nappali őrzést, a vadmadarak közben jönnek be erre a területre éjjelezni, a két csoport között vizuális kontaktus alakul ki, és szép lassan, amikor az ember kivonul ebből a környezetből, ők egymásra találnak, és a vadmadarak táplálkozó közösségébe beilleszkednek a telepről származó félvadmadarak. A mi munkánk így válik igazából eredményessé, amikor látjuk, hogy a vadmadarak elviszik a színes kódokkal jelölt jelzőgyűrűt a lábán viselő madarakat, és innentől kezdve már csak a jó élőhely kínálat az, ami megtapasztja a térségben ezeket a madarakat, és örülünk mindig annak, amikor
tavasz időben vagy nyár időben meglátjuk a nagy teljesítményű távcsövekkel azt, hogy a lábán jelzőgyűrűt visel, és egyedi azonosításuk pedig lehetővé teszik, hogy megállapítsuk azt, hogy ez most melyik évnek, melyik egyede. Ez azt is jelzi, hogy a repatriációs munkánk tulajdonképpen eredményes, vissza tudjuk adni azokat a fiókákat a szabad természeti környezetnek, amit pont az ember miatt kellett, hogy bekerüljenek a kertetőállomásra, de nyilvánvalóan túzoknak is, mint minden más fajnak, a szabad természetben kell tudni létezni, állományát gyarapítani, hogy ne csak mi, hanem az utódok is meg tudják csodálni ezt a csodaszép pusztai óriás madarat, ne csak a mögöttünk látható szobornak a látványával, hanem élő valójában is valamelyik megfigyelőtoronyról itt a Réhegy Látogatóközpontban. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozzunk a jövő héten is, viszontlátásra!